Ne, sosem. Jó, című. Ott a ruhám. Nem volt időm fölvenni, majd a mesejét fölveszem. Jó? Addig. Tehát, kedves közösségünk, önök már tanulói egy teljesen egyedi művészi előadásnak, amely több okból egyedi. Tehát például így még soha nem voltunk együtt. Hát ez a társaság még nem jött össze valószínűleg soha. Sőt, önök közül is biztos, hogy csak kevesen egyeztettek, hogy ide jönnek. És mégis ide jött. Igaz, hogy mondjuk jó, tehát önök így önmagukhoz képest azt mondhatom, hogy sokan vannak. Tehát, hogy kevesebben vannak itt nem, mint ahányan igen. Üres, széles. De tényleg, nézzetek ők. Tehát, hogy azt nézzük, hogy annyian lennének itt ahány szék van, akkor önök majdnem annyian vannak, de egy házam nem. Azok nincsenek itt. És akkor ennek a nyomán felhívnám a figyelmüket arra a keserű tényre, hogy önök és én így együtt, ez a kis csoport most, ez a jéghegynek a nagyon legkisebb csúcsa. De képzeljék el, hogy az emberiségnek a legnagyobb túlnyomó többsége abszolút nem jött el. Tehát rettenetesen sokan nem is tudtak el, hogy hát kellett volna jönniük, tehát egy ugondai névjel. Mikor értesülhetett volna el? De hát gondoljátok el, hogy ez nem. És még a eszkimók, hát ők sem. Hát ha van azért itt egyeztetni. Nem úgy néz ki, hogy közöttetek nem eszkimó, de nem lehetetlen. De szerintem nincs. Na, tehát akkor gondoljuk el, hogy micsoda kiválasztottak vagyunk. Nem. Hogy mindenki Máté szalgára jött. Pedig én egyáltalán vagyok Máté szalgára. Igaz? És lehet, hogy ti sem mind. Lehet, hogy néhányan nem is Máté szalgára vagyunk. És még értettetek Máté szalgára. Tehát ez a Máté szalgai gyülekezet. Szép aktuális Máté szalgai gyülekezet, akik ide gyülekeztek. És jól tették, mert itt most hatalmas dolgokról lesz szó, hatalmas. Tehát annyira hatalmas, hogy nehéz is összehasonlítani bármi mással, ami hasonlóan, vagy kevésbé, vagy jobban hatalmas. Nem könnyű hatalmas dolgot összehasonlítani. Végül képzeljük egy hatalmas csigát. Jó, de jó erőség, hatalmas csiga. És utána képzeljük el egy hatalmas hegyet. Szóval vannak hatalmas dolgok, de nehéz őket összemérni. Mert például ki a lassabb, a hegy vagy a csiga? Lassúság versenyben hiába nagy a hegy, ugye? A csiga nem marad. Nem tud olyan lassú lenni, mint a hegy, ha csak meg nem töglik. Na de akkor mi esik a verseny? A csiga, hol versenyezik egy hegyel? Egyébként ezt érdemes, hogy csodálni, hogy csak figyeljtek, ez most egy komoly. Ez nem nincs benne a műsor, ez teljesen civil, csak a Máté szalgai gyülekezet kérdésében. Ez egy speciális emberi jó tanács. És az evésről jutott eszembe. Biztos szerettek enni. Vagy némelyek közületek szeretnek enni. És az sem mindegy, hogy mit teszik az ember. Tehát nem mindent szeretünk. És vannak, amit megeszünk, de nem szeretjük, mégis jól esik. Van olyan, hogy szeretjük, de nem jól sikerül, és nem is olyan. Szóval nehéz ezt eldönteni. De egy biztos, hogy enni csak addig lehet, amíg él az ember. Tehát utólag nehéz pótolni. Tehát ha valakinek az lenne az utolsó kívánsága, hogy halál után még egy jó vacsorát vigyék el, és így rákötözik a vendéglőszék, és egy lóba, és próbálják úgy vissza, hogy Jani bácsi, azért egyen, maga akarta,
hogy lóg a szájába, hogy a csirkező, végre nem tudom már egyet. És az hogy néz ki, gyerekek? Hát ez degusztáló. Ne várjátok ki, hogy majd utólag kelljen tömni belétek a pörköltet, ami kifolyik a szálltomból. Tehát addig egyetek, amíg éltek. És ez nem csak az erősre vonatkozik, hello. Tehát addig kell jóval lenni, amíg élünk, mert az, hogy visszük a haragot magunkkal, ugye halálba, és akkor egy haragos halott, variák utána, ki tudja, hogy kísérte. Ugye, halagos haradt, és képzeld, hogy éjszaka jön. De azért elég rémisztő. Erre mondják, hogy popók hússzal. De ez nem popók. Ez nyámok. Na mindegy, hogy hát ez az Orfűes, ez hozzátartozik a műsorhoz. Költőutasra, hogy mennyire diszkrételnek úgy orrat fújni, hogy valójában nem hallatszik. Mert a költő beszéd közben kipréseli a fuzsonkkal. Bocsánat. Szózik. Ezért elkezdést kérne arra, hogy bocsánat. Ahogy ezt ide kell figyelni. Ezek behozták a Sapuhacsimat. De miért? Hogy Sapuhacsizzak nektek. De ez nem volt benne a műsorban, de jó. Én nem kértem, hogy hozzák be, de ők mivel újoncok. Azt gondolták, hogy kell nekem ez a színpadra. Hát, eddig nem volt úgy, hogy kell. De most, hogy ide rakta, kedvem lett. Egy picit csak, hogy nézzétek meg, ez egy japán fuvolva, amit nem lehet megfújni. Mert egy lukba fújsz, aminek a pereme édes. Úgy hívják, hogy peremfúvó hangszer. Ugye a fuvolva is már egy peremfúvó hangszer. Na, de ott kiáll a perem. Azt csinálja, hogy itt megnyugasztja, csinál egy kis peremet, és azt fújja így. Tehát mire ez megszólal, az egy... hát nem tudom. Hát örülök, hogy ezt tetszett, én ezt gyakran fújom, most már annyira imádom. Szóval ez a hang, ez a ilyen hang, ez megáll az ember eszetőle. Na mindegy. Hát most még előkészítem a műsor menetét, mert viszont nem sokára egy hatalmas dolog következik. Hát a 72 Vesenyő című műsornak a speciálisan Máté szolgára alakított verziója fog elhangzani, illetve megjelenni. És én most, mint konferenciér, kénytelen vagyok konferálni az est fénypontját, de nem fénypont, hanem fénypont. Aki hát egy szakértő és egy felfedező. Tehát el kell mondjam, hogy itt egy olyan embert fognak megismerni, akinek a munkássága és életműve bár nem ismer, de rendkívül jelentős. Akkor szólunk is, hát tulajdonképpen a színpadra mindjárt ide jön maga Besenyő FFÖ István, azaz Besenyő főfedező István. Na miért, tehát ez még nem az. Itt azért még nem úgy van, hogy röpcsög. Ja, türelmetlen a önök. A türelmetnek egyébként ráhozat a türelmetlenségi mutatóra, és lehúzódik a kérdés. Ha ön esetleg nem magára gondolom, aki most azt mondja, hogy jöjjön rá, nem arra
Viszont eléggé azt gondolja, hogy mikor lesz már valami, hát megmondom most. Most már ezt nem kérem. És így beöltözött öröknek, hogy én vagyok az, de aztán erre nem veszem el. Így. Gyere, hát nem tudták, de pedig úgy van. Mesélj, F. István, aki vagyok az a mesél, Fő István. Elmondom önöknek, hogy szokok fölfedezni. Rendszeresen szokok ide-oda fölfedezni járni. Most is, ugye itt is, amint jöttem, 4 dolgot fedeztem föl. Hol itt halott, aztán fel is írtam, de már nyomtam a cekét. De ami most jön, kérem, tehát önök nem tudják, de én voltam. Hol itt, hol ott. De többször. És sok helyen. Na például Uganda. Ott rendszeresen oda mentem meg felfedezni ugandai dolgokat. Tudják? Ugandai dolgokat. Csak Ugandában lehet felfedezni. Hát azért oda kell elmenni. Érti? Hát ha itt nem értek a ugandai dolgok, az oda nem menjen, mert ott csupa ugandai dolgok. Tehát én valakit vagyok egy eszkimó dolog. Az is fog kérem, de nem Ugandában. Tehát ott nem érdemes. Egyik miatt a másik helyre venni. Érti fiatalasszony, ha ön akarna felfedezni, beszélgessen velem, elmondom, hogy hova menjen. És hova nem. Jó, majd óvom önt. A kudarc, ön is jöhet. Vagy jöjjenek 8-as. Mindnek elmondom, hogy mi. Vagy illetve most önöknek eleve elmondom. Az a legjobb, figyeljen. Nem titkolok semmit, kérem. Ténylegesen. Tehát titkot már elmondom. Voltam a Peruban. Tudják, mi voltak? Inka. De nem egy inka. És többek. És volt olyan, aki még inkább volt. És a leginkábbhoz is elmentem. És ott olyan találtam, kérem, hogy süvöltő dolgot találtam. És süvöltök végig. Tehát egész végig a barlangban kellett mászni. Süvöltő barlangba bevásztam, és ott süvöltök, kérem, ez a valami. Aztán kijöttem. De az föl volt fedezve. Meg volt megcsinálva a színveszély, itt volt a süvöltését hallottam. Mai napig, akarod meg? Menjen be a szülőtővel, ott meglátja a beszélő pecsétet. Azt mondja, hogy van itt, és viselem szülőtőt a valaki. Na, ilyeneket, és tudja, hogy hát helyen. Hát, templomok, elásott, direkt, képzelj el, hogy templomok, direkt elásott. Tehát alá fúrult markoló üzével, ilyen rabszolga markolás. Hát 8000 rabszolga markol egyszerre. És ugye egyre süllyed a templom, tudja. És akkor elvonásban ráhordolnak ezt, meg a szemeket, meg ilyen. Tudja mit? Van valahogy csészéket. Rászorul, ma majdnem el van merülve, és akkor csészéből teszed rá a dombot. És akkor arra ráhordolnak cementet. De műcementet. Hát akkor már nem volt cement. Csak műcement. Nem tudták föltárni. De már erre nem volt. Ugye patakokba folyt a műcement. De azóta betörődött az a patak. Hát én ezt. Én olyan műcement patakokban. Figyelj, egész Ázsiában legalább 4 műcement van fedezte föl. De ott lehetett hagyni a ásatást, de jött a rendőr és azt mondta, hogy menjek el. Menjek onnan el. Hát arrébb meg, de mondta, onnan is menjek. És így végig, de odáig, amíg már szabadott volt menni, de ott már nem volt a műcement. Jaj, de sok valami, de nem adtam föl, és ezért jöttem önök össze, elmondja, hogy hatalmas tervem van. Óriási terv, versenyőzetnek ő is már terve. Hatalmas. 2 terv. Benne van, hogy terveim. 2. Dupla. Na jó, nem tudom, hogy hányak. Lehet, hogy 3. Azon, hogy szorzódik fölfele. Hát érzem már a terv sokasodik, de nem tud úgy van, már maga a terv, hogy megszületett, képzelj el, hogy elkezdett kígyózva mászni. És úgy terveket beölel. De maradjunk a eredeti egynél,
aztán az ketté oszlik. Tehát eladál fölfedezszem, kívül meg nem elhatároztam. Azt tervezem, hogy fölfedezem az északi sarkot meg a déli egyszerre! Nem volt olyan, igenis, nem is lett. Nem is tud lenni. Nem tud. Hát hogy? Puff, meg lett. Mégis, sem mondom én. Hát önök nem tudták, hogy én ki vagyok. Beszélő Kvu István, sőt Kvu István, azaz beszélő kvantumugró István. Én már ugrottam kvantumot, de nem egyet. Tényleg, nem hiszi el. Hát én akármit tudtam kvantumot ugrani. Hát ő még nem tud. Elmagyarázza, vagy ilyen. De az először is vigyázni kell. De a legfontosabb nekem a kvantumugró mesterem azt mondta. Így felevett a ujján. Fiatal tanítványok, óvatosnak kell lenni. Ezt megjegyeztem, kérem. Végig az összes kvantumugrászt, amit csináltam, mondjuk. Hát hányat is? 4 biztos, de az 5. félben maradt, de aztán azt befejeződik. Várjon, tehát volt az lehet zárva az így végül is. Volt egy kis megakadás. De az első mesélem az a legérdekes, kérem, hogy történt, amikor először ugrottam egy kvantumot. Hatalmas volt. Így álltam, képzelni. Itt volt előttem a kvantummező. Végig lehetett látni, hogy idáig még nem az is, ott izé. Hát most mit röhög? Nekem jó, mindenhol van kvantumtér. Hát ön is egy kvantumtér valaki. Hát úgy így néz ki a kvantumtér, ahol ön van. Ott itt körül van rajzolva, és magában bele van nyomva egy kvantumtér. Ilyen alapú, mint ön. De a szervei is kvantumtérből vannak összerakva. De ő itt magánkodik. Egy kvantumtérből van. Maga is. De hiába ilyen udvarjas, udvarjas, kvantumtér, a szemüvege, figyeljen, amit maga reggel fölvesz, az kvantumtér. Na minden. De ilyen azért nem van egyszerű ugrani, mert kvantumtér oké. De itt van már kvantummező. Tehát a kvantummezőbe kell beugrani, a kvantumtérből. Hát tudja, hogy hány kvantummező van? Hát rétegesen. Hát az meg kell 2 közé ugrani, nem könnyű. És eleve így kezdődik, és ott a réteg. Igen? Na most mutatom, hogy csináltam, véletlenül sikerült, tehát kb. Így, hogy így. És már ott voltam, most ez is az, igazából, csak most nem nézzük, jó, akkor elsőre volt, hogy egy kvantumot eltapostam. Beletapostam a mezőbe szerencsétlen, és onnantól nem mozgott. Kicsit kapálódzott, de ez megszűnt, és azt hittem, hogy megfulladt. És kiderült érvelni, hogy nincs is ott levegő eleve. Na meg se lehet fulladni a kvantumnak, mert soha nem lett levegő, tehát nincs különbség. Hát érti? Hát semmi, és nem is volt nagyon benyomodva, beelugrott. Na itt jöttem rá. Hát el kell ugrani kérem. Hát ebben a északi sarkon ott van, elugrik a délire. Hát igaz? Hát én már ne. Ezért mondom óvatosan, te itt a óvatos. Mert a front az te óceán. Hát azért. Hát óceán. De mi? Hát hogy nem szabad, hogy átugrik, és akkor beleszik egy kicsit hamarabbra. Óceánba. Figyelj! Mert gondoljon vele, hogy repül a levegőbe a kvantumtérbe, és rosszul számítottak ilyen ugrás, és északira nem a déli szarásra jut, hanem a Szaharába. Hát és ott lecsoppan a szivatagba, és ott ül a teve alatt, vagy mi? Nézzél, hogy nyugodtan lecsorul a teve alatt. Borzasztó, hogy nincs is meglepőve, jó? Hát, ugye, valaki, ugye, hát valaki nem. De én is például sokszor nem. Hát számos esetben én nem. Ugye, most igen. Tehát kérem, én mondom önöknek, hogy ezt tervezem, és a tervhez hozzátartozik a készülődés. Mert a készülődésnél kérem, hogy kap-e olyan beruzsonnát, egy nap vagy nem. Hát a legfontosabb a minden napra uzsonnázacskó. Igaz, értesz? Minimum szalám is kegyel, vagy valami. Tehát sarki étel, szalonna, vagy esetleg nyers fokhús, az jó ott a sarkon.
Sőt, az írját kell kiinni a fókának. Tehát meg kell jóvágni a fókát, de van dől belőle a dolog, és azt kell kiinni. Na ezt az eszkimó szokás téren, és akkor késsel levágja az éget, és azt is megeszi. Hát hol ezt a vizét halasztad. Dolgokat levág belőle, és a végén már nem lesz fóka. Így eszik az eszkimó. No, tehát ugye, és akkor mások azok gondolkodván, ugye, hogy ide azért szövetséges, tehát valakiket azért kell inni, hogy adjon a medve, akkor ki ide? Hát akinek van puskája. Tehát minimum egy puskás valaki kell, de az viszont már sajnos erős. Ugye, mert ez a nagy puska biztos gyakorolt, akkor biztos izmosra ülnek. És még az is lehet, hogy így marcon dolga harap valamit, tehát ősönyes fókahúsra van ráma, és úgy. És ez jó az ilyen, de ilyen a sátorba. Ilyen. Hát a kampus a körbe. És így a hálózsákból úgy átnyúl. A kampus körbe. Nem, tehát inkább nem megyek egyedül. Tehát uzsonnan csomag meleg holmi. Rájöttem, hogy a réteges öltözködésre jó. Teljesen úgy, hogy több pulóver. Tehát 2 póló, 3 pulóver, egy kabát, és rá egy irha. Így a hidegbe, jó? És akkor, de ezt már tanácsolom, és ők látom a fiatalasszonynak nagy gyermekereknek. Tehát van egy irhavással. Van egy sok pulóver, mert ezt szedje össze, látom a lábát, ma mozgatjuk indulnak. De figyelj, nem kell olyan messzire, kezdj előbb majd itt a templom téren. Hát ott is egy kapirgálja valami után, hát eldobtok valami. Vagy van, hogy figyelj, régi kő. Érted magát is. Na, tehát itt hagyom önöket, még most szerveződik a expedíció, hamar el fog indulni, de még nem. De majd szólok, ha igen, és addig is kérem egy ilyen mai, mondjuk ugye el nem ismert, de azért félig meddig tehetséges költőnek adom át a szót, aki hát én remélősítem, hogy mi. Jó, a viszontlát. Na de a költészet. A költőnek felsejlett a múlt az utóbbi napokban, és felsejlett a költőnek néhány nagyon régi verse. Például ez a orfújási jelenet, ez a költő eszébe jutatta pont most, a Barna zsebkendő című költeményét, amely így szól. Barna zsebkendő, írt Vár András verse. Még a tegnapok fortyogó lehelletét őrző barna zsebkendő. Kikolbászosodott a zsebem első ismerője, terő zsíros lényem nyálkás lekegyére. Köszönöm szépen, és maradjunk egy kicsit az ilyen experiment témáknál, mert eszébe jutott a költőnek pont tegnap, egy társaságban is mondta ezt a esét, mikor vallomást kellett tenni arról, hogy a költőnek bizony csöpös a szája. Hát a fehér inget ráadni a költőre az eléggé óvatlan mozdulat, pláne ha evés következik utána. Sajnos ez 6 éves kora óta a költőnek így, sőt lehet, hogy korábban még inkább. De 6 éves kora után szóltak már a költőnek, hogy ne csöppentse le. Hát lecsöppentett. Mai napig, hát ez még nem volt leves.
annyira lírai a költő lelke, hogy ezt az egész problémakört egy versben dolgozta föl, amelynek címe Foltok. Mellényem lemezén sokká szaporodva, őrzitek levesek, rég legyen ízeit. Iszamlós mártások, maszlag nagy feltétek, nedveit, szafjait. Ragadós kolombok, puddingos ebédek, kemények csomócskák, lencse főzelékek. Ott vagytok felírva csöppös ajkam által, mellényem könyvébe, moslékos tikkával. Köszönöm, és akkor még régi vers. Tehát azért régen is jutott a költőnek eszébe alkotás. Ez nagyon érdekes. Például az Elfüggönyözve című verse, az már majdnem egy életköltő életverse lehetne, ha nem egy éretlen költő írta volna. Éretlen korában. Na, de tényleg, nem volt a költő még megérve erre a versre, csak úgy megírta. A címe Elfüggönyözve. Szobám elfüggönyözve, heverek pamlagaim egyikén, hanyagbúzban levigyeztett ajakkal, elfüggönyzött szobámra gondolok, benne én, és arra, hogy mire gondolok így heverve pamlagaim egyikén. Hogy akkor is már a költő érdeklődött a metafizika iránt és az én kvantumokások iránt tudati értelemben, de mégis az állatvilág kötötte le a fantáziáját, számos állatról írt verset. Például az egyik legszebb versnek a címe Ponty. A hideg vizek bölcslakójáról van szó. De nehéz dolog a pontttyal csókolózni. Hát nem csak mert a pontynak túl kicsike a szája, hanem mert a ponty az nyálkás, undorító. Hát kihányja a belét, aki megpróbálja. És talán a legjelentősebb állattémájú vers, az viszont a napos vizek bölcslakójáról szól, aki a víziló. A víziló is randa, és büdös a szája, mégsem mondja mindig, hogy jegyeket, bérleteket kérem meg. Köszönöm szépen, és akkor, ha már így a versek lírája önöket ennyire megragadja, hogy tapsigolással ragadtatják magukat, az nagyon szép reakció. Egyébként dicsérem önöket, hogy miért osztattak összecsapkodni a tenyerüket, jól tették. Szép, ez így szép. De majd ha nagyon rosszat hallanak, akkor nem kötelező, akkor inkább fújoljanak, hogy fúj. Az is egy méltó reakció, igaz? Tehát inkább valaki mond egy hülyeséget, hogy bármelyik ilyen politikus, ez nyugodtan van, hogy fúj. De jelenleg mindegyik, hogy ez mindenki kicsoda, de fúj. Legalább azt mondjuk, hogy nyilván, már a felvetései lesz. De nem baj, nem baj. Ugyanúgy látja, hogy baj. Ő se látja, úgyhogy baj. Még ő se. Ez nagyon jó. Na, tehát akkor tovább. Eljut eszembe egyébként politikai téma jön most, hogy inkább azt mondanám, hogy társadalmi. Tehát a költőnek azért komoly társadalmi kötelékei vannak. Hát végül is önök egy társadalom, hát mondjuk tagjai. De a költő is. Hiába már Pészalka. Nem lehet kimaradni. Hiába van messze. De attól még ez társadalom. Hello. Igaz? Na, és a költő is. Na és akkor jön az, hogy ugye mi kis emberek vagyunk. Hát azért, most nézzük meg, hát itt nagy ember,
Hány testvőre jönne az? Ez annyit nem, nincs egy üres hely. Tehát itt vélhetőleg önök is olyan kis emberek, mint a költő, akik néhány éve rájött, hogy ő bizony kis ember, és eléggé sokan vagyunk kis emberek, és ugyan tudjuk, hogy vannak nagy emberek is, de azt is tudjuk, hogy azok a nagy emberek csak attól olyan nagyok, hogy annyi sok mindenük vannak neki, az övéké, akiké, elővéké. Hagyjon ő nagy, ő van nekem enyémé, de van ám több, amúgy möff, még egy kicsit. Még möffebb, ennyi is kell nekem, ez még. Jöjjön itt egy kupacba, így. Möff. Így. Na, hát ezeken mi vagyunk. De nekünk is van valamink. Igen? Kis emberekünk is van. Na tudod, hölgyben, kis emberek. Tessék, megrab. A műcíme nem csak a Putyinnak. Nekem is van gázom, egy szerényebb mennyiség. De a szállításához nem kell csővezeték. Nem kell csak észre, magától is kijön. Nem múlik semmilyen műszaki eszközön. A kérdés csak a helyszín, ahol szélnek ered. Hogy ne bámuljanak rám döbbent riadt szemek. Nem mondok semmit. Tehát, volt nekem egy feleségem, tudod-e? Te várhatod tőle, tudod-e? De neked kell vele volt. Volt, és boldogan él, és még nem halt meg. Gyönyörűs. Azt vette nekem mondani 20 évvel ezelőtt, hogy Alvarés, te már unalmas vagy. De nem úgy, hogy általában, de még akkor. Tehát én hosszan beszéltem neki valami nagyon értelmes dolgot. És ő már a közepén elkalandozott. És én újra és újra visszatereltem a figyelmét, az én rendkívül értékes és magas szintű, menetemre. És ő egyre kevésbé akart visszaterelődni, inkább irgalmasabb pisorgott. És a végén azt mondta, hogy addig is most már nagyon unalmas volt. És én akkor kikértem magamnak, annyira, hogy megírtam ezt a számot, amivel bebizonyítom, hogy nem vagyok unalmas. Ez az. Nem. Én még nem mondtam el magam egy percig.
Látom a kislány ásít már, pedig tudhatná, hogy ez milyen kár. Érdekes vagyok, mint egy szélvihar, ami annyira fúj, hogy mindent zavar. Kislány, értsd meg már, hogy nem az ember, hogy félsz. Miért érted, miért tudom, után? Én unalmas nem vagyok, őkedem az érdekes bennám, hogy szabadulás nem vagyok, hogy csinálja ezt. Mindig valami újat produkál, azt akarom minden, vagy oda állok, mozgatom a formást a nyakamban, a szájamból meg kígyózik ez a szöveg. Én telinges jó fejfazó vagyok, ráadásul a karizmai vastagok, a külső és a belső is nagyszerű, de mondom, hogy a pedig annyira egyszerű. Nem vagyok unalmas. Sose vagyok unalmas. Most mondd meg, miért ásítasz? Épp az elég beszéltük meg, hogy pofik, nem vagyok unalmas. Szeretlek. Tudjátok, mondtam. Tudtátok tényleg. Na, és most jön, most egy szép valami jön, egy szebb. Ez sem csúnya, de mostani szebb lesz. Szebbre törekszik a művész, most az a közművész. Bízom a szerelem erejében. Ez a dal következik. A költő. Hát, az egy szerelmes lélek. Már rögtön szerelmes volt rögtön. Csak hogy nem tudta kivel. És ez elég így maradt sokkal. De megmaradt. De bízik a szerelemben. A költő bízik a szerelem erejében. Bízik, tehát nagyon. Szerelem erejében bízik a költő. Szerelem erejét bizalom téglákká sűríti. Bizalom téglát sűrít a szerelem erejének a tiszteletére. Így bizalom téglát. És azokat egymásra halmozza. És bizalom falaték. Falaték. Ide! Nagy halál! Most van! De végre! Úgy keretik bizalomfala, és akkor megépül a bizalom vára. Ugye a költő a bizalom várának a tetejére a szerelem erejébe vetették fákjáját rakja ki. A messzire világító fákját rakja ki. A költő. A bizalom várának tetejére. Tűzi. Erről szól a dolog. Bízom a szerelem erejében. Remélem
hogy a termőre most nem jön babor, s ez a láb másodszor is találkozik velem. Holnap délután én mindent megtettem, hogy jól érezze magát. Csiklandoztam a hónaján szintelen. Még azért persze abba hagytam, és az orrából egy kis tapnyot kapáltam ki. Hirtelen hosszan meséltem neki a végmenemről, és hogy mennyire jó a perisztaltikám, és egy forró öleléssel ígértem meg neki, hogy ha kelljen, halál elé hagyok egy gyönyörű éjszakán. Megmutattam néki a vetőlemben, itt a tételen, s itt a combomon jég gyulladt egy szörtűször. Remélem, hogy eljön a holnapi rendezvúra, és nem menekül el előlem ő. Akár a többi gő, a többi csáci, hát minden menekül csáci, de jönni fog. Mert bízom a szerelem elébe! Hey! Bízom! Szerelem elébe! Bízom! Szerelem elébe! Szerelem elébe! Hát ez már viszont egy nagyon régi, de nagyon jelentős alkotás, még belefér a zenei próbában. Egy ilyen óvatos, igen, már most mennek. Ez a szerelem elégről. Elfogadottam, hogy néz. És valami annyira kedves a Kajgó, drágáról, vagy itt biztos lehet. Ez kedves. Na jó, hagyjuk. Tehát itt most egy dal következik, ami megint a költő romantikája. Itt megnyílik a költő ebben a műsorban nagyon. A lelke egy nyitott könyv innentől. Hogy mikre vágyik, ugye, meg mi az, ami tetszik neki. Hát elmondom, hogy az indiánosdi az nagy volt. Meg a kovbolyok. Tehát gyerekek, az, amikor megy a kovboly. De nem lovol, tehát annál leszáll. És akkor van az a nagy kabát, tudod, egy bő, csizmába a kovboly, és így egy puska van így megy, kilóg így előre. És ezt csinálja, figyelj, hát ennél jobb. Sokáig csinálja. Szóval nem ilyen röviden. Hosszan megy, időnél még el is nagyon néz, és akkor lelövik. Hiába nézeget. Mert nem tudom, van. Ez azt hitt, hogy nincs az másik van. Azt hitt, hogy ő a Jani. Így. De akkor persze csak lelőtték. Ezzel vigyázzuk el. Na, itt kell, hogy eszembe is adod. Óvatosnak kell lenni. Akinek ilyen nagy puskája van, azt lelövik. Ez az. Neki nincs puskája. Nem lövik magát, nem. Legalábbis bízom. Én bízok. Tehát, vagy nyugat. Ugye, mert mindenki érzi, hogy itt a vagy nyugatról lesz szó. És tényleg, tehát a vagy nyugaton balladák születtek, hatalmas balladák. És az egyik nagyon régi legendás, tehát talán még a vagy nyugatnak a régi idejében. Tehát amikor még új dolgok voltak ott, tehát még akkor ismerkedtek a helyszínen.
már akkor voltak dolgok. Ilyen legendás, ugye, és ez egy régi, tehát a későbbi vagy nyugatiak már átvették, és kicsit kiszínezték. De az eredeti történet az a régi, ősi vagy nyugatnál, ezt akartam mondani. A mű címe a Nyáron nőtt lányvallatás. Nyáron nőtt lányvallatása. Névén hívták, mielőtt átlőtték a nyálát. Senki sem tudta, miért tartja mindig szorosan csukva a száját. Aztán egy napon nem bírta tovább, köpött egy jó méterest. Abban a percben eltalálta egy golyó anyálat érdekes. Véres Jimmy a pisztolyával halálba küldött sok embert. Félnek is ezért tőle a vad nyugati emberek. Zuhant a nyár és Jimmy kezében elbőrült a szörnyű gond. Golyó repült a nyár szívébe, Méri pedig elgyalogolt. Én se nyáron lőtt lány vagyok, minden éjszakára rólálok. Bárcsak engem is nyáron lőnének, egész szakár vagy nyugati emberek. A nyáron lőtt lány messze jár, csak egy pontnak látszik már. Aztán ezt a pontot is elnyeli a láthatár. A lelőtt nyálat felszárítja a nyugati szél. Ez a szomorú történet végre véget ér. Tehát itt ez egy erős dolog lesz most. Én se tudom, hogy mit mond, mert sokszor hazudik. Rajta kaptam, hogy nem teljesen igaz, amit mondta. Csúsztat egy kicsit. Mit látjuk? Rossz dolog ilyenkor a íróról kérem, hogy én csúsztatnám. Mondom, hogy csúsztatni lesz. Aztán. Akkor elmagyarázom őket, hogy már hatalmas élet kell. Eleve hatalmas dolog van. Elindult a expedíció, hiába nem hiszik. Most közben megy. Csak ideugrottam egy kicsit, hogy elmondjam, hogy mi van. Én amúgy ott egy hajón vagyok, de nagyon veszélyes a helyzet, kérem. Tehát eleve tudják, milyen nehéz volt ágyúnaszágot szerezni. Ezt se tudja, hogy fogna hozzá. Kimegy így Mátészalkán, honnan itt ágyúnaszár. Nem mondom, nincs. Tehát a Mátészalkán pont nincs. Tehát itt ne keressék. Tehát hiába megy a rendőrségre, hogy rendőr úr, hol van itt ágyúnaszár, azt mondja a rendőr, hogy nincs. Tehát nem is érdemes oda menni. Most mondom magának, hogy nem menjen a kör, és miért gondol rá, hogy a rendőrségem van. Tehát ezt ne gondolja. A rendőr az eltudhatja. Hát egy ágyúnaszáros, az csak azt tud, aki minimum katona. Na de annak izének ágyúnaszáros katonának van itt. Hány ágyúnaszáros katona van itt, kérem?
Hát egy. Nem ide hozzá könyvet. Ott a vízidó ágyún a szárban. Hát ugye? De itt nincs. Na, akkor hogy megy Jézus Isten ágyún a szárban nélkül, fiatalász? Hát sehogy. Nem is megy. Hát itt ül. Nem is akart elindulni. Na látja. Tehát egy csomóan meg se gondolják, hogy hogy. Én idején meggondoltam. Tehát én addig mentem, amíg nem volt ágyunaszár. De volt. Ott, ahol én mentem, ott volt, kérem. Ágyunaszár lerakarva arra mentem, csak nem mondom meg hova. Azt nem szabad. Tilos ágyunaszár lerakarva arra menni. Csak accesszel lehet. De nekem nem volt. Úgy, akkor képzeljem, hogy mentem be. Érted? Azt nem mondtam el. De oda bementem. És ott mondtam a illetőnek, hogy figyeljen ide maga. Ágyunaszár szakértő illető, láttam arcán, hogy nagyon értelmes. És mondom, hogy hát ott van 4-5, hogy egyiket adjam már. Azt mondja, hát jó, de melyik? Mondom, lehet mind a 4. Jó. És azt csak vittem mind a 4-et. Figyelj, azt nem lehet mit felhasználni. Tehát csak pótlás. Tehát megy egy ágyunaszár, és mögé van kötve a többi 3. Na ez volt, hogy én mentem így, egy óriás ágyú, egyedül. Tehát tudja, milyen nehéz. Erre nagy, és rajta ágyú. Hát attól hívják ágyunaszárra, de nem egy ágyú. Tudja, hogy hány van a ágyunaszárra? Legalább 3. De most a ágyunaszárra csak 2. De az olyan kugró egy volt. Óriás. Tehát az inkább talack. Talacknaszár. Érti, nem állít, talackos naszár. Tudod, az egyik a 4 közül. És az úgy ment az rá volt lógatva, na az ment rá a jéghegyre. Ez volt az utolsó, pont mikor átmentük a jéghegy fölött, pont így kinézte, hogy átmentek már, és minden. Pont vele is teszem a jéghegynek a kíváncsi agya, ha legyenik át, azt mondta talackos. Hát az volt, vége. Azon, aki volt, mindenki meghalt. Milyen jó, hogy nem volt rajta senki. Hát figyelj, tudják, hogy mi volt, hogyha mentem volna. De nem, tehát ha volna, hogy lett volna más. Hát azt tudod, mit csinált volna? -40 fokos, hideg, a tengerek a tetején. Tudja, milyen az? Hát hideg. Hideg. Magak. Ott 40 fokban. És akkor kell átugratni a jégtáblát. Hát meg se tudja fogni a ugratógombot. Hát én meg van gémmered vagy ez. Volt, amikor ugratni kéne a naszárnak. Volt, akkor nem, csak későn. És pont rosszul ugrat. Érted, neki megy a izének, bum, akkor ugratok, pont a fejére esik a teteje. Hát ezt ne csinálja. Gémmereget kézzel. Ne nyúljanak a ugratógombot. Naszár esni. Van a naszár. Mi gondolkodok, hogy mi? Olvasták, ha ráugrat a jéghegyen a tetejére, akkor ketté törik. De oda kifolyik olaj, hát bele a tengerbe, és ráfolyik a jéghegyet. Tudja, milyen a olajos jéghegy? Hát csúnya. Hát ilyen barna olajok folyik a jéghegyen. Hát az a undorodba köp a polip. Azt hiszi a polip, az nem eszi ezt, hogy barna, nem, az hát na, egyik alap volt idáig, figyeljenek, és nem fogyott el a húzonna. Tehát itt az volt a jó, hogy több kolbászos kegyelet vittem, mint gondoltam, és maradt még egy. Érti, amikor már 4-et megettem, volt egy 5. És tudja, mi volt? Valaki csomagolt nekem, aki jó akarat, hogy milyen jó akarat, hogy ő volt. Átkérdezte, hogy csomagoljak valamit önnek, mondtam, igen. És tudja, mit csomagolt? A szalonnát. Tehát kolbászos kegyelet 5 plusz szalonna. Most ezért jó vagyok, csak nagyon sokat kell. Szóval van, hogy 300 vagy 400.
Hát van 5. Tehát annyit kell menni. Ez sok. Na, jó van, hagyom önöket, mert az a helyzet, hogy még vissza kell rohanjak, tehát még fele út van mindkét irányba. Tehát nem van még a cél elérve. De már majdnem, tehát ez a jéghegy dolog meg volt. De azon túl vagyok. Egy naszát maradt. Milyen jó, hogy 4-et vitte. Na, ha viszontlátás, még jövök. Hát, kíváncsi vagyok, hogy mire jut. Az én barátom, igazából drukkolok neki, mert azért látszik, hogy lelkes. Tehát azért, amikor belefog, azért valameddig csinálja. Kérdés, hogy a végig. Ezt nem tudjuk. Na, de hát a költészethez kell visszatérni, mert az önök tudatát lírai szempontból szeretném bevajazni. Tudatvajazás. Mehetek haza vajos tudattal. Kérdezi, valaki ott vagy, ki van veled, fiam? Hát majd elvajaztam már a tudatomat. És akkor látszik. De tudjuk. Na, tehát a vajos tudatnak a feltétele az, hogy önök meghallgassák a következő költeményt, és esetleg, ha leesik önöknek, hogy az mi, akkor már egy kis vaj ott megjelent. A címe az, hogy perceken keresztül. Perceken keresztül gondolkodtam azon, hogy a gondolkodást mindjárt abbahagyom. Nem gondolok mindjárt semmit, de nem most még, csak majd. Addig megfigyelem a fejemben a zajt, ahol kattogva az jár az eszembe, hogy egy önmagán gondoló gondolat göndörödik körbe. Nos, hát ezek után akkor már egy lírai irányba lépnek el a költő legszebb verse. Véletlenül épp ez is állatos vers, de ennek a rögtetése, lejtése és még a tartalma is annyira összecseng, hogy azt lehet mondani, hogy a költő legszebb verse. Tehát nem a legjobb, nem. A legjobb az más. Ez a legszebb. A címe Nyúlnyál vers. Ha nyulak nyálva nyullik, nyullós nyáló nyulak nyelveklik nyomnyomva nyulagos nyálukat. Nyál nyúlvány nyel a nyúl, nyúlós nagyon a nyál. Egy köpés és megszabadul, nyál terítől a nyúl, s repül a szélben a nyál. Nyál pacsnyit köp a nyúl, miközben bealkonyul, és így sötétbe hull a nyál. A nyúlós nyáló nyúl egy kicsit még vár, hogy jön-e még nyál, vagy száraznak bizonyul, a nyál zacskója már. Annyi sok verset írt a költő, hogy most összebonyolódik a fejemben az a raktár. Hogy milyen irányba menjen ez a lírai vonulat. Melyik irányt emeljük ki? A szépet vagy a csúnyát? Szépet. Jó. Akkor ez egy olyan, ami majdnem szép. De rémületes is egy. Szépen rémületes. A címe nincs meg, csak egy bús viharos éjjel. Egy bús viharos éjjel. Jéghideg nagy szélben, kéklő hideg holnap jeges idegében, vajon ki akarna egy falat kakilni? Na hát akkor viszont most már annyi az idő, hogy lehetséges, hogy most még egy kis, most beiktatok még egy kis fuvolázást. De csak azért, mert hogy most olyan, hát most van 9 óra 10 perc szinte. Tehát ez pont ilyenkor 9 óra, 21 óra 9.
számmisztikailag sem. De amúgy igen. És ez pedig, ez a dalszerzőmény, ez egy nagyon magas szellemi minőségnek a hívó kukorékon. Nem állunk. Mire? De majd meglátjuk, hogy itt van-e vagy nem. Hát elvileg lehetne. Ha megkíváncsi vagyok. Ahol meg kell szólni. Nem. valahova jutott ez az expedíció. Tehát ez nem lehet, hogy ennyi idő alatt ne ért volna oda az illető. Meg is nézzük. Kérem szépen önöket most hírrel jutalmazom. Túl vagyok kérem, hogy egészen lejeltem a problémát. Tehát annyira akartam, hogy ott, és volt egy kis félreértés. Tehát először azt hittem, hogy ez az északi sark, de nem az volt meg a déli. És ott kérdeztem a illető juhászembert, hogy én befagyott juhász. Mert nagyon tökéletes. Jegyeztem a juhászra. Merre van innen, ugye, mert Szélihez lehet csak oda menni, fiatal úr. Ön biztos volt már északi sark felé, és ott látható, hogy egy jégfal van. Tehát nem lehet. Ugye, ott is magának is mondták, hogy menjen arra. Na, nekem is. Tehát ott máshol van az északi sarok, mint a széne. Érték? Tehát ez a baj. És amíg a ember kikötöttan, ott már hideg van. 35 mínuszban, vagy 40, de van, hogy 50. Tehát sok. És még onnan kell menni, tehát képzelj el lábbal, vagy ha van, más valami, basszal. Van ilyen, aki ilyen gurulóval megy valami, gurul neki a jégen, a dolog. Olyan is van. Hát ez ki tudod, gurulóval. Tehát figyelj, befogy. Azért nem jó. Hát amennyire, tudja, az még egy régi szerkezet, ami maga gurulna. Be fog fagyni. Ne is induljon neki, oda, tudja, oda hogy a jéghez, a guruló részre. És nem tud gurulni, mert pont oda van fagyva.
Akkor kell a lángvágó. Hát ha maga okos, akkor ha guruló szerkezettel megy, akkor lángvágót vigyem, mert amikor lefagy, ugye hamar lefagy, akkor lángvágóval ugye kiégeti. Most megmondtam. Na de kérem, hogy elmondjam, hogy mennyire nehéz. Hát, nagyon. Tehát volt, hogy mennyi is volt? 500 kilométert húztam a hóba, gyalog. Hát így 4 kézlábbal csúsztam, de nehéz volt, mert szembe fújt a szél. És akkor egy jég bejött a szemembe, és 2 ilyen nagy csővet már, jégcső, azon kellett nézni. Nem mondom, vakot csúsztam 500 kilót, ja jó, nem volt 500. Tehát inkább azt mondom, hogy volt 50. Tehát 50, nagyon nagy 50, tehát 50-ből nagy. Jó, és de várj egy pillanat. Jó, egy az igaz, tehát ez már biztos igaz, hogy volt ott egy 20 méteres jeges járda, de azon végigfutottam. És végigfutottam, úgyhogy nem vihettem. Tehát 20 méter, milyen jól tudom élet, és így tudom lélegezni, milyen így. Ezért tudtam volna végigfutni jeges járdán, de hosszan, és nem léptem. És tudja miért? Végigvettem levegőt. Na ez egy nagy tapasztalat kérem. Tehát ezt elmondom önöknek, hogy itt, ha bármelyikük fölfedezésre elmenne bárhova, de ez bárhol a földgolyón érvényes, tehát ez ahogy itt nincs, hogy éjszakon vagy dél. Tehát ön fiatalasszony a keleti sarokra megy, ott is ugyanezt megcsinálni. Menjenek ide-oda, akkor is. A legfontosabb kérem, végig észrevettem, hogy amíg a küldetést tartott, akármilyen kaland volt, akárhogy a Jegesmedve oda jött kéregetni, még akkor is, vagy amikor a krokodil leharapta a másiknak a lábát, aki nem ott volt, érti? Látja, hogy nincs. De ő neki leharapta, na akkor is én végig lélegeztem. Ezt figyeltem, kérem, hogy másodperc nem hagytam abba, és amikor ellenpróbát végeztem, tehát direkt nem lélegeztem, hogy kipróbáljam, hogy az milyen, majdnem meglettem fulladva. Te mit röhög, gyere? Próbálja ki, fogjál be, kérje meg, hogy ragasszák szét minden a orrát mecsibeszelni. Megfullad! Hát ezt csinálja. Hát kérem önöket, hogy eleve lélegezzenek. Tehát, ha mennek valahol, de ha otthon marad, figyelj, otthon se feledkezzen el, éjszaka álmában. Hát azért, mert álmodik. Hát akkor kiverni a fejből a álom, az lélegzik, ne csinálja. Hát közben, így, így, vagy orrul. Így. Nem kell hozzá bajusz. Fiatal lesz. Hát nincs bajusz, ha? Mit csinálnak én? Nézd a álmát. De nehogy már megfulladjon, kérem őket, maradjanak életben. Hát addig tud enni. Na, tehát az elsőről kérem, rájöttem, hogy ez egy fontos az összes felfedezésre. Hogy egyedül kell menni, csomagot kell vinni, legalább 5 szendvicset, réteges pulóverságot, és az ágyon aszát így kérem, abban már nem vagyok biztos, hogy ez kell. A legközelebb ilyen izével kell menni ezzel a helikobáter. Tudja, a helikobáter ismeri egyet? Recseg robog fölfele, és bőrleg a illető valami, de állítólag kibírják. Aki belemegy egy ilyen pilóta ember, annak a fejére kell húzni egy ilyen védő valamit, hogy ne is lásson a hajós fejére. Az veszélyes, hogyha kinéz meg őrül. Tehát inkább letakarják a szemét, függés és semmi, nagyon hangos. És ott lép meg magától. Na most ott az ember valahogy talál egy kis zugott, a beszáll, és mondja, hogy a déli sarok, vagy
kész, aki csak az előre kell dönteni még a első. Mert ugye a másik irányba megy, akkor vissza kell menni az, hogy oda. Ez nem jó. És a második kérem, tehát hatalmas eredmények voltak, tehát érdemes volt, mert a felfedezésnek a nem orvosi része, ugye amit most önöknek elmondtam, ez az orvosi része volt, hogy önök lélegezzenek. Orvosilag is fontos, fiatalasszony, ha önbeteg lenne, közben is lélegezzen. Egy betegnek is mondhatjuk, hogy lélegezzen. Érték, bárkinek lát beteget, biztos, hogy menjen oda, és mondja, lélegezzen. Na, tehát ez egy fontos tudás, amivel bejöttem önökre, de van még egy, sőt 2, nem 3. De azt nem szabad elmondani. Ez a baj, hogy amikor oda mentem, és már ott volt a nagy felfedezési anyag, kérem, kis kapszulák összegyűjtve, meg ilyen rakodótér, nekem volt egy dobozom, abba beraktam egy-két felfedezett dolgot, ami itt ott a jégbe, kiállt a jégből, én kicsákányoztam, ezt összeszedtem. Nem mondhatom el, hogy mi. Mert jött a illető, ilyen fekete ruhába, fekete kabátos, fekete kalapos illető, fekete szemüvegbe, ugye? Hogy ne váltsa szemét a fény. Ott a déli sarkon nagyon éles a fény. Csak fekete szemüvegbe lehet, pláne a ügynökök, azok nem mehetnek oda, meg van mondva, hogy rózsaszín szemüveg nem. Sekély, csak fekete. Fekete kalap, jött egy ilyen, lehetett tudni, hogy ilyen nyomozó valaki. De hogy találtad, hogy nyomozta ki, hogy pont ott van a felfedezni való? Hát oda jött, és akkor mondta, hogy no. Elvett egy ilyen nagy ilyen doboz valamit, rá volt írva, hogy top secret. Rövid íme. És abba beletette a vizsgálati anyagot, az összes eredményt, és azt mondta, hogy nem szabad. És ezért én önöknek mondhatom, csak viszont amikor már hátát láttam, mert mentem, hogy nem szabad, vitte ugye a top secret-et, akkor szóltam neki, hogy hello, fiatal úr, és akkor megállt egy kicsit, mondom, hogy azért, ha elmondani nem is szabad, de utalni szabad. Tehát utalni rá, vagy körül írni, vagy sejtetni, így fogalmazom, hogy sejtetni szabad-e. És akkor hát sejtetni szabad, mondtam. Ezért most önökkel sejtetem. Jó, tehát nem úgy értsék, hogy a sejt az egy tetem. Tehát ez még nem döglött meg ez a dolog. Tehát némely sejt az már tetem. Önök testébe szánt való sejt tetem. Lubickol. De kikerül onnan. Ön azt ügyesen kipiszkálhatja valahogy így a bérrendszerén keresztül. Tehát az kimegy. De amíg nem addig viszont én önökkel sejtetem, hogy mi volt ott. Nem szabad sokat mondani, de ilyeneket mondhatok még, hogy UFO. Mindenki gondol, amit akar. Vagy fekete piramis. Föld alatti kristályrendszer, palotával, meg nevelem. Na most, hogy sejtik, akkor elmondanám örökre, hogy itt egy hatalmas eredmény lehetett volna, de az emberiségnek a ilyen fekete ruhás képviselője nem engedte, hogy önök már így kell majd hazamenni. Itt Mátészak. Aki itt lakik, önnek oda. Aki meg nem, mint én, meg oda. Ugye? És messze van, ugye? No. Ami szólván!
Minek a hangosabbja? Lárbácsi. Figyeljetek, gyerekek! Szuper! Örülök, hogy eljöttem. Máté Szalma, elkezdjük megkérni mindenkinek, hogy a legjobb közösségünk van. Oké? Sziasztok, köszönöm!